5 rendkívüli ember. 5 különleges történet. Életrajzi drámák júliusban minden péntek este a Filmcafén. Tudjátok, miért vesznek Apple-t? Miért Apple-t vesznek, és nem más gépet? A menősége miatt. Magasra tettük a mércét. Hogyha nem teljesítünk, akkor mindent elveszíthetünk. Tudod, miért alapítottam veled céget? Azt csinálhattam, amit szerettem. A számítógép vagy egy Walkman az ember természetes kiegészítője lehet. Csak alkossatok valami hasznosat, ami nektek is fontos. Az a cél, hogy a kis dolgokat felejthetetlenné tegyük. Az Apple emblematikus vezére, a 20. század egyik legnagyobb úttörője, Jobs. Gondolkozz másképp. Péntek este a Filmcafén.